Köszöntöm nézőinket a stúdiónkban, Molnár Péter, a Dunaharaszti Önkéntes Tűzoltók Egyesülete. Szervusz Péter, üdvözöllek. Szervusz, üdvözöllek, és köszöntöm a kedves nézőket is. Ja, túl vagyunk a szilveszteri ünnepségen, mulatságon. Hogy telt számotokra ez a nap? Szerencsére nagyon nyugalmasan telt maga a szilveszter éjszaka. A hajnalról nem mondható el ez, mert szilveszter 31-e hajnalban volt, egy kicsit érdekes a történet, elmesélném, hogy 3 óra magasságában írtam a Facebookunkra egy ilyen örömteli posztot, hogy szerencsére eltelnek az ünnepek, illetve a karácsony legalábbis baleset nélkül, tűz nélkül, nagyobb esemény nélkül, ahogy gyakorlatilag úgy, mert letettem a ceruzát, kiraktam az oldalunkra, illetve a Dunaharaszti város oldalára. Szerintem egy 20 perc telt el, és már is jött egy riasztás, úgyhogy egy lakástűzhöz a Honvéd utcába már is vonulhattunk, úgyhogy ez egy picit olyan szürreális volt, illetve hát elhamarkodottan írtam a posztot. Igen, és ilyenkor hogy történik egy riasztás? A telefonodat hívják, vagy üzenetet kapsz? Hogy történik egy riasztás, amikor hívnak titeket? Gyakorlatilag annyiban különbözik a hivatásosoktól, hogy ugye ők egy mikrofonon, hangszóron keresztül kapják a laktanyába a riasztást. A 112-re befutott hívások közül, ami ugye Dunaharasztira, illetve a mi körzetünkre, ami az együttműködési megállapodásunkban a Szigetszentmiklósi hivatásos tűzoltó parancsnoksággal van, van egy ilyen riasztási rendszerünk, és a 112-re befutott hívás, amennyiben az Dunaharasztit érinti, mi ugyanúgy kapjuk ezt a riasztást, ugyanazzal a hanggal, ugyanazzal a gyorsasággal, mint a hivatásosok. A telefonon egy applikáció, és a telefonot szólal meg. Nekem az a szerencsés helyzet állt elő, illetve gyakorlatilag otthon, aki hallja, hogy egy SMS, egy e-mail, illetve ennek az alkalmazásnak a formájában is 3 iszonyatosan hangos hangot ránk zúdít, és hát abban a pillanatban nincs arra úgy időt, hogy elkezd nézegetni a telefont, azt tudod, hogy riasztás van, úgyhogy azonnal pattansz bele a ruhádba, és irány a szertár, és akkor kocsiba már ugye elkezdem nézegetni én is, hogy milyen esemény, tűz, esetleg baleset, vagy hogy nagyjából mire készüljünk. Egy nap 4-5 fő van szolgálatban, és ez a 4-5 fő, akik be vannak osztva, ők vannak bejelentkezve ebbe a programba, és csak azok az emberek kapnak riasztást. Úgyhogy ez a 4 ember, ez ha hajnal, ha este, ha éjjel, azonnal ugrik pattan az autóba, és hát forgalom függően igyekszünk odaérni, de nagyon vigyázva egyébként. Ezt azért szeretném elmondani, mert ezt kérem a srácoktól, és magam is így vagyok vele, hogy azért nagyon vigyázunk harasztin belül, szóval nem ész nélkül. Inkább egy percet késünk valahonnan, mint hogy a mentő menjen majd a mentethez, illetve fordítva. Szóval, úgyhogy gyakorlatilag a riasztásunk az így történik. Találkozunk az autónál, ott mindenki öltözik. Hát én ebben a hidegebb időben, mert a fűtésünk az egy picit 0 fok fölött vagyunk, hála jó Istennek, most van egy nagyon jó zárt helyünk, de ki ott öltözik, ki otthon öltözik. A Bláthy Otto utca 5-ben, igen. Ott kaptunk egy helyet, egy zárt helyet, egy raktárban, de nagyon szépen ki van alakítva, ezúton is köszönöm szépen tényleg annak, aki ezt a helyet biztosította. És vagy otthon ugrasz a tűzoltó ruhába, vagy ott van a szertárunkban a tűzoltó ruha, nyáron ez nem kérdés. Hát télen én vagyok annyira fázos, hogy én otthon az ajtóban van bekészítve minden többet magammal egyébként, és akkor úgy megyünk az autóhoz. Egyébként nyilván egy is sok az érintetnek, de egyébként ahhoz képest egész jó adat ez, nem? Hiszen azért így az ünnepek alatt nagyon sok gyertya ég izzósorok, és ezért nem mindegyik teljesen jól működik. Igen, ez az egy szerintem, ez gyakorlatilag tényleg én is azt mondani, hogy ez egy nagyon jó adat. Úgy gondolom. Nézegettem én is az egy statisztikákat, illetve amire tudom, megpróbálom, igyekszem felhívni az oldalunkon, illetve Dunaharaszti városnak az oldalán, a Facebook oldalán a lakosságnak a figyelmét arra, hogy foglalkozzon azokkal, amikkel lehet, hogy ők nem nagyon foglalkoznának. Mi egy picit ugye nyilvánvaló többet látunk ebből, és ha már csak az írásnak egy icipici része odaér, ahova ér, és nagyon remélem, hogy ezeknek az írásoknak is köszönhető, hogy Harasztiban nem volt idén se karácsonyfa, se gyertya okozta tűz. Úgyhogy igyekszünk felhívni, igyekszem felhívni a lakosságnak a figyelmét, és mondom, nagyon remélem. Úgyhogy egy nagyon jó adat, Harasztiban maradjon is így. Ja. Azért elég eseménydús volt a 2023-as évetek. Összeírtad, hogy hány riasztásotok volt? 100 fölött vagyunk. December 1-én jártunk, ha jól tudom, 97-98 riasztásnál. És azóta egy 6-tal bővült körbe, úgyhogy olyan 104, 105, 103, 105 riasztás környékén vagyunk. Pont ma írtuk meg a statisztikát, mert ezt nekünk le kell adni, de olyan 105 körül tudom mondani azt, ami április 1 és december 31-e között volt.
Általában milyen esetekhez hívnak titeket, vagy mikor hívnak titeket? Úgy mondom, hogy minden esethez bennünket minden hívnak, esethez. De tényleg. Lakosság hozzászokott, megvan a telefonszámom, úgy is szoktak hívni. Úgy nem megyünk, mert szigorúan ragaszkodunk ahhoz, amit vállaltunk, ahhoz a azokhoz a szabályokhoz, amiket vállaltunk, úgyhogy kizárólag a 112-n keresztül vonulunk, ezt el is szoktam mondani. Nagyon szívesen segítek szóban, ha olyan. Sokszor kérem, hogy ne hívják a 112-t, mert ez az eset nem oda tartozik, de 3 perc múlva a telefonunk már jelez, hogy mehetünk. Egyébként minden, szóval gyakorlatilag a műszaki mentéstől a baleseten át, a vízszivattyúzásig, a tűzesetek természetesen, tehát gyakorlatilag minden esethez riasztanak bennünket, aminek mi azért hála jó Istennek, hogy néztem, hogy nagyjából ez a 80-90%-ban, ami volt harasztiban, és elérhető eset, ezt úgy mondom, hogy ugye hétköznap mi 18 órától 6 óráig vagyunk, hát ha, már hamarabb is egyébként esetleg úgy van, hogy összejön a társaság, de az elvárás az a 18 órától reggel 6-ig, hétvégén pedig abszolút 0-24-ben csináljuk. Azért ezt mondjuk egy önkéntes tűzoltókról lévén szó, tehát mindenkinek van munkahelye, munkája, és amellett, illetve család mellett vállalja még be ezeket az órákat. Igen, ez önkéntes, bár mostanában hallottam egy nagyon jó dolgot, amit én így igyekszem továbbadni, hogy az önkéntesség addig önkéntes, amíg el nem vállalod. Ez valóban így van egyébként, mert az önkéntesnél egy picit más az, gyakorlatilag az önkéntes az nem azt jelenti, a mi esetünkben főleg nem azt jelenti, hogy amikor éppen kedvem van, nem, amit vállaltam, amilyen feltételek vannak az egyesületünknél, aki idejön, neki tudnia kell, hogy bár önkéntes, de szigorú szabályok szerint és a vállaltaknak 100%-ig meg kell felelni. Ahhoz, hogy csatlakozhassanak hozzátok, mire van szükség? Hiszen ugye ti tartottatok egész évben ilyen tréningeket, továbbképzéseket, haraszti különböző pontjain is. Igen, igyekszünk így a lakosságot megszólítani, igyekszünk bemutatni magunkat, nem reklámozni, nem sztárolni magunkat, ezt azért szeretném elmondani, hogy abszolút az első és nagyon fontos, hogy nem kalandorokat várunk, nem olyan embereket várunk, akinek a tűzoltóság felirat meghozza az adrenalint és mindenen át. 18. életévét betöltött ember jelentkezhet hozzánk, és alakítjuk mi is a felvételi, vagy nem tudom, hogy mondjam, szerintem ez a legjobb, a felvételi szabályokat. Nagyon fontos, hogy olyan emberek jöjjenek, akik tudnak alkalmazkodni, illetve akik egy szabályrendszert tudnak követni, és az utasításokat maradéktalanul végrehajtani. Itt nincsenek egyénieskedések, nem szabad, hogy legyenek, önálló gondolatok lehetnek, de az kizárólag az éppen adott parancsnoknak a jóváhagyásával lehet. Szóval itt ez nem arról szól, hogy kimegyünk valahova, és mindenki éppen a szélrózsa ahány irányába, ahol lát valamit. Nem, ez egy iszonyatosan összetett rendszer. Egy ember van megbízva, ugye a parancsnok az egésznek a vezetésével, amíg a hivatásos tűzoltók nem érnek ki, viszont addig az az egy ember felel mindenért, és ezt igyekszünk megértetni minden egyes tagunkkal, illetve aki jelentkezne hozzánk, ha esetleg nézi az adást és hallja, azért mindig volt tisztában van, hogy itt valóban arról van szó, hogy egy borzalmas szabály, egy borzalmas komoly szabályrendszer alapján kell, hogy dolgozzon, ha ide jön. Jó érzés, jó csapat, nagyon sokat nevetünk, de amikor vonulás van, amikor komoly helyzet van, ott nincs mese, ott ugyanúgy barátok vagyunk, de ott már azért ennek a hierarchiának nagyon érződnie kell. Szóval nincsenek önálló tettek csak akkor, amikor engedély van. Hányan vagytok összesen? 15 vonulós. És akkor vártok még jelentkezőket? Nagyon szeretnénk, igen, ha jönnének. Eleve az, hogy népszerűsítsük magát ezt a tűzoltóságot. Ha már csak valaki hetente 1-2 alkalmat tudna bevállalni, az nagyon jó lenne. Gondolkoztunk esetleg abban, hogy ha olyan emberek is tudnak jönni, akik napközben akár, valaki úgy, hogy a hétköznap napközben van otthon, akkor vagyunk azért 2-3-4-en, akik szintén úgy, én is viszonylag sokat tartózkodom napközben otthon, úgyhogy akár úgy egy picit tudjuk kicsit tágítani azt a 18 óra, 6 órát, akár egy hétköznapi szinten le tudunk menni, hogy esetleg napközben is tudjunk segíteni a megyében, arra szükség van. Én úgy látom, hogy egyre több szükség van, de alapvetően ez a 18 óra, 6 órát lőjük be, és akkor úgy várnánk, akik jönnek, hogy ez lenne az alap, és akkor ebből esetleg lefelé még tudunk nyitni. Értem. Említetted, hogy 100 fölött van a riasztások száma. Tudnál kiemelni egyet-kettőt, amiért számodra valami megmarad benned? Na, gyakorlatilag nekem az összes itt van a fejemben, de amely tüzek, nem mondanék utca nevet, de inkább ezek a lakástüzek, ezek a háztüzek voltak azok, amik
Azért maradtak meg bennem, mert hatalmas köszönetet kaptunk érte. Maga a gyorsaságunkért nagyon hamar kiértünk, több esetben. Ugye, ha szerencsénk van, vagy ha úgy mondom, hogy a forgalom engedi nálunk, akkor azért elsőként oda tudunk érni. Természetesen ez a távolság. Ránk egy pár percre már ott van Sziget-Szent Miklós, de mi annyit meg tudunk addig tenni, ugye, hogy felmérjük, lejelentjük, ők is hallják, hogy mi van, és ők is úgy tudnak készülni. De visszatérve az alapkérdéshez, itt a lakosságnak, illetve az érintett lakosságnak, akivel történt ez nekem, az a hatalmas szeretet és köszönet, az megdöbbentő és nagyon jól esik. Úgyhogy ezért maradt meg ezek a lakástüzek a emlékezetemben, hogy nem telik el olyan találkozás a tulajdonosokkal, akár egy rendezvényünkön, akár csak egy zöldségesnél találkozunk, hogy meg ne köszönje, és ez, én úgy gondolom, ha már elkezdtük, akkor ezek azok az érzések, amiért nagyon jó csinálni. Én ezt mindig szoktam továbbítani a srácok felé, sosem igyekszem elvinni egyedül a pénzt, hiszen nem én csinálom, hanem ezt többen csináljuk. Úgyhogy ezek a háztüzek azok, amik nekünk is egy öröm, hogy hamar oda tudtunk érni, be tudtunk avatkozni. Én úgy gondolom, hogy ahova a lakástűzhöz, háztűzhöz riasztottak bennünket, azért a nagy részét el tudtuk csípni az elején. Szerintem itt abból a több esetből nem is volt olyan, amikor teljesen. Az, hogy lakhatatlanná vált, természetesen a víz és a korom miatt igen, de nem nagyon volt olyan, amikor úgy teljesen elvesztettük azt, hogy gyakorlatilag a földig égett valami. És ez szerintem annak köszönhető, hogy egy jól megszervezett vonulás, egy jól megszervezett odaérés, egy jó információ Sziget-Szent Miklós hivatásosoknak, és onnantól kezdve egy nagyon gyors és nagyon összetett közös munka. Ugye itt nem csak Dunaharaszt, hanem az egész országot kicsit letarolta az a vihar ott augusztusban, augusztus 5-én. Itt Dunaharasztin folyamatosan kaptátok a riasztást, gyakorlatilag napokig nem aludtatok, úgy mentetek címről címre. Azért az is jelentős esemény volt az életetekben. Hát igen, annyira jelentős, hogy én most tiszta liba bőr vagyok ettől egyébként, mert ugye amikor este elkezdődött ez a vihar, ugye már láttuk, hogy érkezik az, aki kinézett az ablakból, látta, hogy ez nem egy szokványos dolog lesz, hogy besötétedett villám mindenhol itt ott. És ha jól emlékszem, 23 óra környékén mondtuk azt, körbehívtuk a srácokat, akik aznap be voltak írva, hogy akkor nem várunk, hanem elindulunk az autóhoz, de szerintem ahogy elindultunk, azonnal jött is az első riasztás. Ez nagyon érdekes volt, mert amikor odaértünk a szertárhoz, abban a pillanatban lett áramszünet, úgyhogy a tulajdonos kellett még gyorsan felhívni, hogy nyissa ki az elektromos kaput, úgyhogy ez nem hátráltatott bennünket egyébként semmiben, mert aztán, valami ilyesmi, akkor utána érkezett az első riasztás, és ez a 23 óra 30 környékén ültünk az autóba, és ez péntek volt, és vasárnap estig, hétfő hajnalig ezt mi folyamatosan nyomtuk. Megkaptuk Dunaharaszti, azt a kicsit a Duna felé közeli részét, illetve az autónknak köszönhetően mi nagyon sok helyre be tudunk menni a Dunaparton, utána már ott is tevékenykedtünk, úgyhogy hát az egy nagyon erőltetett menet volt. Nekünk egyébként egy nagyon komoly tanulás is volt természetesen ez, hiszen azért Dunaharasztit sem sújtotta ilyen. Aki azért látott már egy pár vihart, vagy viharkárt, vagy fakidőlést, azért ők is vakarták a fejüket, hogy ez most egy picit másabb, mint azok az átlagos, csak kidőlt egy fa. Úgyhogy tanulás is volt, egy nagyon jól összekovácsolta a csapatot, és aminek nagyon örülök, hogy annyira összefogta Harasztit, vagy összefogott Harasztiér, akár úgy mondom, még értünk is, hogy gyakorlatilag két favágás között, vagy éppen ide menjünk, oda menjünk, a telefonomat alig győztem felvenni, hogy ez a vállalkozó hozna azt, az a lakos hozna azt, teákat, süteményeket, üdítőket, döbbenetes volt, és megint csak azt tudom mondani, hogy amiért elkezdtük, az annyira relevanciát nyert, annyira odaért, annyira célba ért, hogy hihetetlen, nem azért természetesen, hogy mi kapjunk ezért valamit, hanem az, hogy nagyon megmozgatta az embereket, és én nekem ez a szeretet, ez annyira megdöbbentő és csodálatos, amit ez a város ad felénk. Igen, Dunaharaszti lakosai többször bizonyították, hogy az összefogás ereje itt nagy, és ha már összefogásról és gyűjtésről van szó, ti is szerveztetek gyűjtést egy-egy helyszínen. Aki tűzoltónak, önkéntes tűzoltónak áll, ez bizonyította, hogy ugye a szíve a helyén van, nem egyszer gyűjtöttetek ti is. Igen, gyűjtöttünk, meg hát ugye mi úgy üzemelünk, hogy adományokból főként, sőt, gyakorlatilag, illetve az önkormányzat segítségével,
akár picit visszatérve a Viharkára, hatalmas megtiszteltetés volt, amikor polgármester úr bejelentette, hogy ő a saját keretéből szán ránk nem kevés összeget. Ez fantasztikus volt. Itt megint csak azt tudom mondani, hogy egy akkora nyitás ember-ember felé, hogy döbbenet. És vannak rendezvényeink, mi ott szoktunk gyűjteni magunk számára. Illetve igen, mások számára. Mások számára, igen. Ami az első, a Törökországban volt a földrengés, és ott gondoltuk azt, hogy egy picit elkezdenénk mi is a srácokkal, összedobunk pénzt, és gyűjtünk, és nem is nagyon propagáltuk, talán szájról szájra terjedt, és jöttek a telefonok, és megdöbbentő mennyiségű tartós élelmiszert tudtunk elvinni ide a gyűjtőhelyre, ahol ezt gyűjtetek. Illetve hát akinek tudunk, mi is igyekszünk segíteni, sajnos mindenhol nem lehetünk, ott mindenkinek mi sem segíthetünk. Nagyon nehéz a srácokat egyébként visszafogni, hogy egy kár esetnél másnap segítenek, elmegyünk segíteni. Ez egy nagyon jó dolog. Mindig ezt nem tudjuk bevállalni, ezt szoktam nekik mondani, hogy mi megtesszük a mi dolgunkat ott a tűz esetnél maximálisan. Tényleg azt mondom, hogy izzadva, fáradva mindig, de hála Istennek nehéz őket leállítani, hogy ha esetleg segítséget kér a tulajdonos, akkor ne segítsenek nekik. Úgyhogy így anyagilag, így esetleg munkával, ha tudunk, a lehetőségeinkhez képest nagyon segítünk. Itt egy picit mindenképpen kell húznunk egy vonalat, hiszen én se szeretném azt, ha hamar esetleg úgy mondom, hogy kiégnének a srácok. Hamar nagyon sok szeretetet adnának, kapnának, és ez akár állandósulna is, akár természetessé válna. Nagyon-nagyon meg kell találni szerintem egy olyan balanszot, ami az egészséges, hogy nagyon hosszú távon tudjuk mi ezt csinálni, ugyanekkora vehemenciával, ugyanekkora lendülettel, ahogy eddig. Ehhez a lendülethez kell ugye a tűzoltó autó is. Megdöbbentő volt számomra, amikor írtad, hogy egyik éjszaka eltűnt az üzemanyag az autótokból. Igen, most ezen mosolygok, de ez annyira nem volt vicces egyáltalán. Igen, ilyenkor az ember keresi a hibát, hogy tankoltunk, nem tankoltunk, de hát tankoltunk, azt hittük, hogy valami műszaki hiba van, majd elmentünk a kútra, elvánszorogtunk a benzinkútra, és ott szembesültünk vele. Gyakorlatilag az élet velejárója manapság sajnos, nagyon sajnálom, hogy ezt kell mondani, hogy az, de hát azóta, hál' Isten, igen, érdekes volt, de pont aznap délutántól tudtunk beköltözni a zárt helyünkre, úgyhogy ez volt az utolsó búcsú a nyitott helytől, és innentől kezdve még nagyobb öröm számunkra, hogy egy zárt helyen tudunk állni. Hamarosan közeleg az adóbevallás ideje. Egyesület révén nektek felajánlható az adó 1%-a? Nekünk még sajnos nem. Három évnek el kell tenni, úgyhogy mi majd 2025-ben leszünk a 2024-es adóévnek a százalékára jogosultak. Úgyhogy addig igyekszünk talpon maradni, de még egyszer mondom, nagyon nagy köszönet mindenkinek. Polgármester úrnak, az önkormányzatnak, a vállalkozóknak, a lakosoknak. Egyszer csak csipan a telefonom, és érkezett egy utalás, és megdöbbentő. Ki szoktam írni, hogy amennyiben támogatnák a munkánkat. Nagyon köszönjük. Voltak helyzetek, egyébként pont az egyik ilyen háztűznél való tevékenységünk hozta azt, hogy muszáj volt kiírnom a Haraszti város oldalra, hogy aki tud, segítsen. A hátunkon lévő sűrített levegős palack nekünk acélból készült, ami jelentős súlyt képvisel. Pontosan nem tudom megmondani, de mondjuk képzeljük egy 30 kilót. Nagyon nehezen viseltük azt, hogy ezt nyáron, azt hiszem 30-35 fok volt, akkor még egy égő ház, úgyhogy ott nagyon komoly erő igénybevételnek voltunk kitéve. Én akkor úgy döntöttem, hogy megkísérlem Dunaharaszti város megszólítani, hogy amennyiben tudnak nekünk segíteni, segítsenek. Annyit szeretnék elmondani, hogy egy tűzoltás technika nagyon drága. Tehát tényleg itt ugye maga azért, mert egy nagyon komoly védelmi berendezés, és itt azért természetesen ezt meg kell fizetni. Ha jól emlékszem, 5 nap alatt 4 darab palackra tudtunk összeszedni. Ha gondolod, ezt számszerűsítem, ha kell, de 5 nap alatt 4 darab palackra, ami nagyon komoly összeget képvisel. És erre jött még egy vállalkozó felajánlása, aki 2 megvásárolt nekünk, úgyhogy gyakorlatilag úgy mondom, hogy 7 nap alatt az autót fel tudtuk szerelni. Ennél az acélpalacnál jóval könnyebb kompozit palackokkal, ami gyakorlatilag alig érzett, hogy a hátadon van. Úgyhogy ezúton is köszönet. Ezt a köszönöm szót, ezt mindig el szoktam mondani, de muszáj, mert megdöbbentő volt. Tehát akkor, hogyha valaki szeretne segíteni,
titeket, a munkátokat, akkor téged keressen, hogy mivel, akár, hogyan tud. Igen, az is nagyon jó, ha keres engem. Az is jó, ha esetleg a számlánkra utal, megszoktam, illetve a honlapunkon, Facebook oldalunkon megtalálható, de ha keres engem, az is nagyon jó. Nagyon szeretek ezekkel az emberekkel találkozni, hiszen azt szeretném, ha ők is látnák, hogy ezek nagyon jó helyre mennek. Akár ismerjük meg egymást, én nekem a személyes kontakt jelen esetben nagyon sokat számít, hiszen komoly összegekről is lehet akár szó, de én úgy gondolom, már egy 1000 forint is komoly összeg egy háztartásból manapság. Aki meg még többet ad, az ugye azért természetesen, én ezzel nagyon szeretem, nagyon szeretek úgy mondom, hogy elszámolni ezzel, hogy mire fogjuk ezt költeni. Meg is szoktam mutatni, illetve ki is szoktam posztolni, hogy mire költöttük. Sose gondoltam volna egyébként az életemben, hogy én valahol fogok örülni egy sűrített levegős palacknak, vagy egy állarcnak, egy maszknak, vagy egy bármilyen tűzoltás technikai, egy létrának akár. Nagyon örülünk neki, szóval nekem, ami kiskoromban a Lego volt, az most gyakorlatilag minden, ami a tűzoltóhoz kapcsolódik. Igen, ugye ehhez fontos az, hogy tényleg mindenkiben tudatosítsuk, hogy ti vagytok, dolgoztok, a lakosság rendelkezésére álltok, és fontos ebben ugye a kapcsolatok kialakítása is. A karácsonyi vásárban is ott voltatok. Gesztenyét sütöttetek. Igen, gesztenyesütés volt. Ezt az önkormányzattól, illetve a szervezőtől kaptuk ezt a lehetőséget, úgyhogy amit ezúton is köszönünk nekik. Én nem tudtam részt venni, mert sajnos beteg voltam, de a srácoknak le a kalappal, mert egytől egyik helyt álltak, úgyhogy azt hiszem volt egy esős nap is, igen. Nem volt meleg sem, a gesztenyesütés sem volt szerintem mindenkinek a vérében, de parádésan megugrották. Igen, parádésan megugrották, illetve itt is, szóval, amikor megjelenik egy vállalkozó, hogy csinált nekünk fából kis karácsonyfákat, és ezeket adományba adja ő, hogy ezeket, ha tudjuk így propagálni, és valaki ezért ad nekünk egy kis pénzt egy persejbe, hogy támogat bennünket. Szóval ilyen kis meglepetések is értek akkor ott benne. De bennünket mindig meglepetés ér. És hála Istennek azért, úgy mondom, egy kivételével az abszolút pozitív meglepetés ér bennünket. Azt az egyet azért elmondanám, amikor felhív egy dunaharaszti lakos, csak hogy az ugye jót látja benne mindenki, nagyon köszönöm mindenkinek, nagyon jó érzés. Viszont volt egy telefonhívásunk, hogy megkér bennünket a sötétben, mert ne szirénázzunk, mert zavarja. Itt egy picit én úgy ledöbbentem, mert amikor viszont megyünk valahova, és vége a beavatkozásnak, és beszélgetünk a tulajdonosokkal, ők pedig el szokták mondani, hogy olyan megkönnyebbülés volt, mikor hallották a szirénát. Úgyhogy hát meg tudtam nyugtatni az úriembert, vagy illetve nem tudtam megnyugtatni, hogy szirénázni fogunk mindenképpen. Reméljük, minden kevesebbet fogtok szirénezni. Milyen tervek vannak az idei évre vonatkozóan? Hatalmas terveink vannak egyébként, de gyakorlatilag tényleg... Létszembővítés, tréningezés. A gyakorlatok azok abszolút, és nagyon széles spektrumon mozgunk ebben. Magasba szerelés, iskolák, óvodák. Idén szeretnénk iskolákban tovább folytatni ezeket a gyakorlatainkat. Akár egy ilyen kiürítés, akár éles helyzetben, ezt ugye természetesen az ottani vezetőkkel megbeszélve gyakorlatokat szeretnénk folytatni mindenképpen, illetve fejlődni szeretnénk mindenképpen technikailag, eszközben, védőruházatban feltétlenül nagyon fontos, hiszen használódnak. Rengeteget megyünk, itt szakad, itt ég egy picit, úgyhogy ezeket nagyon-nagyon, és ugye ezek is természetesen azért elég komoly összeget képviselnek. Ebben szeretnénk fejlődni rendezvényeinket, illetve hát azt az egy nyárit azt mindenképpen szeretnénk megtartani. A gyermeknapra gondolom. Igen, a Duna, igen, a csónakháznál, igen. Tehát reméljük, hogy ott idén is kapunk lehetőséget a csónakháznál, úgyhogy szeretnénk ott is. Nekünk is már ott több a tapasztalatunk, ugye azért egy-kettő már túl vagyunk, hogy nagyjából ezt hogy bonyolítsuk le. Ott is rengeteg pozitív dolog ér bennünket. Akár csak megkeres egy úriember, egy vállalkozó, hogy bemutatkozunk egymásnak, és pedig kém, és holnap üljünk le, és beszéljünk, és jön egy támogatás. Szóval ezeken nagyon pozitív, enélkül egyébként nem is tudnánk működni, ha mi is egy picit nem propagáljuk magunkat. Így van. Mert szerintem szoktak keresni cégektől, gyereknap, most mondanám, hogy aki gyereknapra szeretne bennünket, minél hamarabb szóljon, mert tényleg egyébként a gyereknap is egy érdekes dolog, megkeresett egy cég, utána kerestek egy, kettő, három, őket már sajnos nem tudtuk bevállalni, de gyereknapon voltunk idén is egy nagyobb cégnél Dunaharasztiban. Picit úgy éreztem, hogy elvittük a sót, mert ahogy a tűzoltóautó előkerült, mindenki oda tudott, a gyerekeket nem is lehetett onnan elküldeni, de ennek nagyon örült egyébként a tulajdonos is, és a szervező is, úgyhogy idén is állunk elébe ilyen dolgoknak. De elsősorban a fő profilunk az nem ez, hanem továbbra is az, hogy tagokat toborozzunk,
nagyon komoly gyakorlatokat szervezünk, mi is tanultunk rengeteg mindent, hogy hogy vegyünk fel egy embert, hogy tréningezzünk egy embert, vagy egy embercsoportot, hogy készítsük fel őket arra, illetve remélem, hogy lesz válogatási lehetőségeink is, hogy akár hogy szelektáljuk a jelentkezőket, mert mondom, mindenképpen ide azért tényleg egy komoly, egy megbízható társaság kell. Igen, de azért előképzettség nem szükséges hozzá, hiszen ti tudtok biztosítani mindent, ami igen, kell előképzettség nem szükséges. Amennyiben valaki természetesen tűzoltó, ő már tud rólunk, úgyhogy őket várjuk szeretettel, ahogy gondolják, nyilvánvalóan rengeteg tapasztalatuk van. Előképzettség nem. Az, 18 év felett? 18 év felett, igen, egy orvosi alkalmasságit csinálunk, mi elkezdjük őket képezni, ahogy indul Pest megyében ez a tűzoltó alaptanfolyam, ez egy 40 órás tanfolyam, ezt úgy kell elképzelni, hogy két hétvégét kell rászánni, szombat-vasárnap, és akkor a második vasárnapon már van egy vizsga, addig mi őket készítjük, tanuljuk, ugye természetesen elég komolyan van egy írásbeli megfelelőség, illetve van egy gyakorlati része is. Mi mind a kettő nagyon szeretnénk, ha jó eredménnyel állnának helyt a srácok. Szóval nem a minimumot várjuk, hanem a maximumot várjuk mindenkitől, viszont azt is kapják tőlünk. Akár felszerelésben, akár hozzáállásban, rengeteg szabad időt áldozunk rá, hogy az oktatásra, a szervezésre, arra, hogy ezt azért összefogjuk. Idén több, tavaly is volt idén, én nagyon szeretném egy kicsit kibővíteni a erőléti foglalkozásainkat is. Ezt keményen szoktuk. Hál' Istennek van a Duna parton egy dombunk, ami sokaknak eddig tetszett, mert lehetett szánkozni, aki ide jön hozzánk, nem biztos, hogy annyira fogja kedvelni a jövőben, de tényleg ott nagyon sok minden, sokrétű dolgot tudunk csinálni. És ha már fizikai edzettség állóképességről van szó, hölgyek is jelentkezhetnek? Igen, abszolút, teljes mértékben. Mindenki, van is egy hölgyünk, a név szerint, ha megemlíthetem, akkor ott Enikőnek hívják. Óriási. Azt tudom mondani, hogy parádés, de tényleg szóval megdöbbentő egy hölgytől a maximum, hát egy több férfi szerintem tud überelni, és akár ő is lehet a példaképe a hölgyeknek, hogy jöjjenek. Meg fogjuk találni az ő helyüket is. Itt minden ember nagyon értékes nálunk, minden embernek meg tudjuk találni azt a helyét, hogy egy vonulásnál, egy káresetnél ő hasznos legyen. 4-5-6 fő kivonul tőlünk, mindenki nagyon hasznos tud lenni, és nekik is meg tudjuk találni a helyüket. Szóval azért nem súlyemelést kérünk tőlük, természetesen nem azt kérjük tőlük, amit egy férfitől. Abszolút teljes mértékben bevonhatóak ebbe a munkába. Sőt, egyébként néha szerintem jó is, hogyha van egy hölgy. Akár egy autóban esetni, ha be kell ülni és beszélni a sérülttel, amennyiben nem tudjuk még kiemelni, illetve a kiemelésre előkészítjük. Talán lehet, hogy megnyugtatóbb is egy hölgynek a jelenléte, ott abban az 5-10 percben annak a sérültnek, hogy egy kicsit úgy beszél vele, talán más hangnemben tud vele beszélni, talán nyilvánvaló értékesebb információkat tud esetleg tőle megtudni, úgyhogy várjuk igen a hölgyeket is. Szuper, rendben. Köszönöm szépen, hogy eljöttél, és nagyon sok sikert kívánunk a munkátokhoz. Én nagyon szépen köszönöm a meghívást, nagyon megtisztelő volt, és mindenki vigyázzon magára, ennyit tudok üzenni. Köszönöm szépen. Nézőinek pedig köszönjük a figyelmet.